Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Annyi Tibor. Szép jó reggelt kívánok. Jó reggelt kívánok. Na, hogy van a mozgalom, illetve már párt? Van már elég jelentkező a 106 helyre? Mi úgy fogalmazunk, hogy ha bárki nagyon ránk ijesztene, hogy ma este választások lesznek, akkor 50 jelöltet már egészen biztosan ki tudnánk állítani. Nyilván ennél akár többet is, de igazából mi szeretnénk azt elérni, hogy minden jelölt, minden jelentkező maximálisan tudatában legyen annak, hogy mi az a csata, amiben ő belemegy. Tehát nem elég a tudati politikai elkötelezettség, nem elég a személyes ambíció, nem elég a hozzátartozó helyi beágyazottság. Föl kell tudni vállalni azt a tulajdonképpen nagyon nehéz küzdelmet, ami most 22-ben ránk vár, ebben minden lesz, fenyegetéstől kezdve, pocskondiázáson át, már most láthatóan elkezdődött. Hát nem egy könnyű, én is ez egyik áldozata vagyok ennek, de mindent túlélünk, pedig én nem is indulok ezen a választáson. Azt mondja meg nekem, hogy nem teljesen világos sem a nézőknek, és a nézőknek nem, akkor nekem sem. Ugye, mert én azt mondtam, hogy a hatos fogat nem kér önökből. Nem csak belőlünk, senkiből. Jól értettem én ezt? Nem valami félreértés van? Teljesen jól értette. Gyakorlatilag tegnap elvált a bármi is a májtól, és bejelentették, hogy lényegében ők megvannak hatan, és ebben senki más nem fér bele, legfőjebb esetleg civil jelöltek, pont. Tehát pártokból nem. Értem, hát ez nagyon izgalmas lesz. Akkor ez hogy lesz, mert ha jól értem, akkor eleve például, hogyha most egy drón segítségével elrepülünk a főpolgármesteri hivatalba, ott van egy csomó ember, aki szeretné a főpolgármesterséget, főpolgármester helyettességet otthagyni, a tanácsadóit, meg mindenféle dolgot otthagyni, és elrepülni parlamenti képviselőnek. Ez hogy van? A helyhatóságiakat azt ugye megválasztották, azok vannak. Vannak, akiknek ez nem elég szép, nem elég jó. Szabad ország. Vagy nincs elég jelöltjük, vagy mi van? Őszintén szóval én nem szeretném másoknak a jelölt kiválasztását. Jobban fizet illetni. Parlamenti képviselőnek lenni, mint mit tudom én, főpolgármester helyettesnek lenni? Ezt nem tudom. Nem, tehát tényleg őszintén azt nagyjából lehet tudni, hogy mennyi a parlamenti képviselőknek a díjazása, honoráriuma, bár azért itt a befolyás azért sokkal erősebb tényező, és hogy mit harácsolnak össze főpolgármester helyettesként, ezt én nem tudom. Ez a harácsolás szó, ez nagyon kétértelmű volt. Elmagyarázná, hogy mire gondolt? El. Még mielőtt itt minket bíróságra vinnék, és... El. Tehát az egy kimutatott történet, hogy bárki, aki közmegbízatást kap, mondjuk prémium helyeken, mint mondjuk főváros, vagy országgyűlés, tehát ilyen helyeken, ott rapid módon emelkedik az illetőnek a vagyona. Tehát az például olvastam egy számot, hogy 700%-kal emelkedett a parlamenti képviselők vagyona az elmúlt 10 évben. Azért ez kicsit meghaladja az országos átlagot. És én ebből vonom le azt a következtetést, hogy itt azért biztos, hogy ebben a zónában kell, hogy legyen valamivel több lehetőség, mint ami a hivatalos papírokból kitűnik. Ez csak egy vélekedés. És erre mondtam azt, hogy az a bizonyos plusz rész, az nekem inkább a harácsolás, mint bármi más. No de, azért azt mindenképpen szeretném leszögezni, hogy mi december 20-a óta nem is gondolunk becsatlakozni ehhez a hat párthoz. Tehát ez azért kettőn áll a vásár. Egyszerűen azért, mert 20-án kitettek egy 13 pontos nyilatkozatot, és ebbe a 13 pontos nyilatkozatba, pontosabban ennek az első 10 tételében nem fért bele a szociális dimenzió. Márpedig nekünk ez az első. Így aztán mi azt gondoltuk, hogy ha ezek a mozgalmak, ezek vagy pár... Azt akarja mondani, hogy a zöldeknek, a szocialistáknak nem fért bele az első 10 pontba. Hát ha elolvasom, akkor nincs ott. Tehát én értem azt az ígéretet, hogy majd akkor az ügynökakták nyilvánosak lesznek, ami nyilván egy fontos dolog, de akarom én ezt a fontosságát. Ez kit érdekel?
Na most akkor előttem van a választópolgár, mondjuk egy nehézebb sorsú választópolgár. Ott ül egy 10 000 fő alatti településen otthon. Munkáját elvesztette, a felesége, férje munkáját elvesztette. A gyerek nem tud menni iskolába. Nincs tüzelő, nincs kaja, nincs perspektíva, nincs semmi. Már az utolsót is már próbálják valahogyan pénzét tenni, hogy egyenek. És akkor jön az ígéret, hogy Józsi, az ügynök akták azok nyilvánosak lesznek. És akkor de kit érdekel az ügynök? És akkor mi van? Ha ilyenek vannak, hát most én ezért nem fogok küzdeni, bocsánat. Abszolút támogatom, tehát ha valaki tegyen fel a kezem, megszavazom, kész. Na de engem a szociális válság leküzdése érdekel, hogy az embereknek legyen mit enni, legyen hol lakni, legyen egy tisztességes iskola a gyereknek, legyen egy normális egészségügyi ellátás. Ezek a fontos dolgok a mi pártunk számára. Hát ezért, hogyha valaki nem ezekből akar valami, legalább valamicskét. Annak az 50 embernek, akit már fölvettek, azoknak a nem felvettük, ők jelöltek. Jelölteknek. Az agymosás már megtörtént, vagy ők tudják otthonról, hogy önök mit gondolnak a szociális hálóról? Hogyne, hát nekünk van egy nagyon kompakt, szép programunk, az kint van a honlapunkon tavaly október óta. Tehát a jelöltek a minimálisan, tehát amikor fölvesszük velük a kapcsolatot, akkor azért ezt elvárjuk, hogy azt tanulmányozzák át, gondolják át, és csak akkor jelentkezzenek, hogyha azzal ők tudnak azonosulni, tehát hogy legalább a célok ugyanazok. Eddig hiánytalan volt, akikkel, jelöltekkel én találkoztam, mindegyik maximálisan tisztában volt azzal, hogy mit akar ez a párt. Láttam, hogy már meg is tanítják őket viselkedni mikrofon, illetve kamera. Igen, ez egy nehéz dolog. Ez egy nehéz dolog, hát ön is tudja, hogy azért ez nem csak úgy van, hogy az ember odaáll egy kamera elé és mondja, hanem ott annak vannak azért olyan apróbb mozzanatai, amire tekintettel kell lenni. Tehát profi képzés folyik. Hát azt nem mondanám, hogy profi, azt mondanám, hogy elégséges is a helyzethez elégséges. Igen. Igen. Tehát nem színészeket képzünk, hanem arra tanítjuk meg az embereket, hogy a megszólalásaikhoz... Őszintén kamerában nézve, igen, meggyőző módon tudjanak beszélni. Mikor kezdik a vidéket járni ezek az emberek? Azzal kezdtük. Hát a járás azért az nehéz történet tekintettel arra, hogy itt a pandémia az nem nagyon teszi lehetővé a találkozásokat, tehát nincs egy kávézó, ahol le lehet ülni, hanem arra vagyunk kényszerítve, hogy tulajdonképpen XY-nak a lakásába legyünk. Hát ez se feltétlenül a legokosabb dolog. Nem mindenhol van kaszinó, ahova be lehetne menni, tehát... Vártam ezt a pillanatot, mikor fogok kaszinó. Na de miért? Hát kaszinó mindenhol van, nem? Nem, hát azt hiszem, hogy 5 darab kaszinó van az országban, tehát... Hát akkor... Bár most nem is tudom, szombaton... Hányan lehet egy kaszinóba bevenni? Akármennyi. Na de akkor miért tudnának bemenni? Ott kötelező a fogyasztás, illetve a játék? Én nem tudom, nagyon sok pénz kell, az nekünk pont nincs, tehát mi vagyunk a templom egerének a pártja, ahogy szoktam ezt mondogatni, de mi ezt nem bánjuk, sőt, mi több nálunk a pártban elég erős mainstream gondolkodás az, hogy nem fogjuk fölvenni az állami kampánytámogatást. És miből fogják a pártaparátust fizetni? Nincs pártaparátus, társadalmi munkában van mindenki. Ez egy jó dolog egyébként, viszont a helyzet az, hogy... Mit fog szólni a felesége, ha ön nem visz havonta fizetést? Hát én nem viszek haza havonta fizetést, legalábbis a pártból hétszentség, hogy nem, mert ugye onnan nem is nagyon lehetne, tehát ez eleve fogalmilag is kizárt. De mi azt mondjuk, hogy a mi célkitűzésünk az, hogy egy erős baloldali frakciót tudjunk kiállítani a 2022-es országgyűlésben. Ez azt jelenti, hogy 5%+, és gyakorlatilag én úgy látom, hogy ez benne van a levegőbe. Nézze, elmondok önnek egy történetet, ha megengedi. Annak idején, amikor a Köztársaság téren volt a Szocialista Pártnak a székháza. Hú, de régen volt ez, igen. Hú, de régen volt bizony, de előtt egy hatalmas egy plac volt, iszonyú mennyiségű parkolóhely. És Mit volt annyi autója a Köztársaság? Na, várjunk. Hát onnan lehetett tudni, hogy jól áll a párt, hogy telve voltak a parkolóhelyek. Amikor kicsit lejjebb mentünk, akkor úgy nagyon sok volt az üres hely. És a választásokhoz közeledve, amikor már nem lehetett még a tágabb értelmet környéken se parkolni, akkor tudtuk, hogy győzni fogunk. Na hát ez egy barométer. Na most ugyanilyen barométer nekem az, hogy hány e-mailt, hány telefont, hány megkeresést kapok, és ez rapid módon növekszik. Tehát én végtelen optimista vagyok. Ha autók nem is parkolnak a pártház körül, tényleg hol a központjuk?
Központunk nincs, viszont van egy közösségi terünk. Hát a központ az online. Van egy közösségi terünk, ez nem régóta van, egy picit, talán ekkora helyiség, mint az a stúdió. Ez a Barcsai utcában van, és gyakorlatilag hát azt kezdjük el most úgy nagyjából belakni. Itt a környéken nagyon közel van, tehát jó helyen mondjuk. Csak ki ne dobja önöket a polgármester. Igen. Hát nem szeretnénk ilyen sorsra jutni, de remélem, hogy önök sem jutnak ilyen sorsra. Hát mi nekünk április 30-án mennünk kell, de... Én ebben nem vagyok azért olyan biztos. Mindahogy mondottam a Spice-ból vagy a Bolygóról. Én ebben nem vagyok azért olyan biztos. Tehát én fogalmilag se tudom elképzelni, hogy egy zsidó közösségi tévé, amelyik egyébként történelmi alapon itt van a 7. kerületben és a Veselény utca 17-ben, hogy ennek innen bármilyen közakaratból, tehát önkormányzati szinten mennie kéne. Én ezt egyszerűen nem tudom befogadni. Hát itt szerződések vannak, a szerződések nem hosszabbodnak meg, az épületet meghirdették, pályázatot hirdettek, nem én győztem, én az egész épületet ki akartam bérelni. 1 millióval ígértem többet, mint mindenki más, egy ragyogó kulturális, oktatási és egyéb programokat tettem le az asztalra. Természetesen nem a legnagyobb ajánlat győzött, és nem a legjobb. Hát az, akit előre kiválasztottak, az győzött. Az ebből a két helyiségből itt egy kávézót és egy éttermet akar csinálni, és így fogja a közönséget bevonzani ide ebbe a közös kampuszba. Elfelejtették elmondani nekik, hogy ebbe a kerületben nem lehet vendéglátó helyiséget nyitni. Újat, meg hogy ez egy műemléképület, és nem lehet ripityára verni, de hát győzzen az igazság. A nézők valószínűleg nem látják kívülről ezt az épületet, legalábbis nem túl nagyon szép. Nagy, én pont megálltam az utca túlsó oldalán, egy pár percig megnézegettem ezt az épületet. De ki van írva, hogy Országos Cipész Egyesület, és 1905-ben épült ez a ház. Tehát azért az, hogy a munkásközösség ilyen gyönyörű épületeket tudott fölhúzni a múlt század elején, és ez nem csak ez, hanem a 20-as években a Csepeli Munkás Otthon, a Törekvés Művelődési Ház, vagy a mai napig gyönyörűen működő Vasas Cégház. Hát ezek, elnézést, azt kell mondjam, hogy munkás mozgalmi templomok, pontosan azon épületek, amire mi, mint Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom, vagy szebb nevén ISZOM, mi büszkék vagyunk, hogy ezek voltak, ezek ott vannak a történelemben, és én nem gondolom azt, hogy egy korunknak megfelelő, ugye akkor nem volt még televízió, de egy korunknak megfelelő módon, ha ebben a gyönyörű környezetben és a tágabb környezetben is itt meg tudott telepedni egy zsidó közösségi tévé, hogy ezt mi az az anyagi indíték, vagy bármilyen gondolat, amelyik... Anyagi indíték nem lehet, mert hisz mi többet ígértünk. Tehát ha mi maradunk, akkor többet fizetünk. Itt nem anyagiakról van szó. Hát ebben nem vagyok sose biztos. Itt már van. Vannak itt a kapcsolt ügyletek is ám azért. Hát persze. Tehát ha megnézzük feketén-fehéren, veszünk egy papírt és ceruzát, mi többet ígértünk, többet adtunk volna. Ki is dolgoztam, képzelj el, civil szervezetek jöttek volna ide, akik ma otthon nélkül vannak. Tehát tulajdonképpen, ami ki van írva, az megvalósult volna. Itt régi kis lakások, kis kukok vannak, ugyan van egy gyönyörű nagy díszterem, ami nagyon szépen meg van csinálva, az épület kívülről is rendbe van hozva, és azok úgy beosztva elkerültek volna, befért volna vagy 30 civil szervezet. Párt nem? Én nem tudom, de hát a pártokat is lehet nem tudnak fizetni, tehát teljesen minden esetre, de ez egy korrekt áron, tehát összejött volna a pénz. Én is fizettem volna pontosan olyan, mint ma, hisz üzleti alapon vagyunk itt, nem szerelemből. Csak hát nem feleltünk meg a bérbeadó igényeinek előtte sem, mert nem ő választott minket, meg mi kötjük az ebet a karóhoz, hogy radikálisok nem, még akkor sem, ha macuki kampányt folytatnak. Kedves nézőim, eddig tartott a mostani beszélgetés, beleértve a mi belső problémánkat, Szanyi Tiborral, az ISZOM elnökével. Bízunk benne, hogy hamarosan... Nekünk a jelszavunk, hogy veled vagyunk, veletek vagyunk, úgyhogy ezt a tévére is nyugodtan lehet érteni. Nagyon köszönöm, a tévé megmarad, hisz abban nem tudnak mit csinálni, maximum nem innét. A pontos idő 8 óra, tehát az én zsidó szemüvegemen keresztül az én objektivitásommal készült híradót láthatják. Valakinek építő jellegű véleménye van, ragadjon tasztatúrát, tollat, írjon, telefonáljon, könyörgöm, ne éjfél után. A híradó után jövünk, visszatartsanak velünk.
Köszönöm.